akin ketten járnak együtt az élet sokszínű útján, kevésbé fáradnak el. Édesebben pihennek, és vidámabban vándorolnak tovább, mint a társtalan utasok. Örömük is megkétszereződik, mert ketten örülnek neki. Bánatuk fél akkorává válik, mivel ketten hordozzák terheiket. Terheik is ezért könnyebbek, mert ketten viselik azokat. Hitük azonban erősebb, mert ketten hisznek. Igazi házasság ugyanis úgy jön létre, hogy két lélek egyszer csak felismeri Istennek azt az akaratát, amellyel őket az örökké valóságtól fogva egymásnak szánta. Ez a legmélyebb alapja annak az egy igazságnak, amit a mi igénk mond. Jobban járnak, akik ketten vannak. Így fogadjátok el egymást Isten kezéből, és minden nap jobban győződjetek meg róla, hogy ez nem is lehetett volna másképpen. Kijelented-e Patyi Gabriella, hogy az itt jelenlévő Nyerges Zoltánnal házasságot kívánsz kötni? Igen. Köszönöm. Kijelented-e, Nyerges Zoltán, hogy az itt jelenlévő Patyi Gabriellával házasságot kívánsz kötni? Igen.